Következő műsorunk megtekintése 12 éven aluliak számára nagykorú felügyelete mellett ajánlott. Kívánok. Önök a Kész Átverés című műsor 749. adását látják. Nos, úgy vélem, hogy ez az a történelmi pillanat, amelyben leszámolunk az eddig talán bennünket jellemző olcsósággal. Mostantól a kultúra oltárán tesszük le voksunkat, és úgy gondoljuk, hogy csak tiszta forrásból merítünk. Figyeljék meg! Kukucs! Kukucs! Hey, Gábor vagyok, és ezt csak azért mondom, mert a nevem garanciát jelent a műsor minőségére. Hamarosan bekövetkezik az, hogy az álminiszter álférrelépése áll miatt Pintácsi Viki csak áll, és nem jut el egy fellépésre. Valamint még álveszik a telefonját is neki. Ez egy ilyen vicces megoldás volt nyálvileg. Való világ kulisszatitkok rovatunkban sziszített kólya leázott, mindenki nagyot óázott, de mi már keressük az eltűnt mintát. Gomez kolléga beleszeretett Nóciba, és még az is lehet, hogy megkéri a mellét. A kezére gondoltam. Találtunk egy kazettát Király Linda hangjával, nem, ez nem az. Pokrifcsák Móni és New Yorki repmenedzser barátja segített nekünk Majkát roppant kacagtatóan megmunkázni. Meg egyéb kultúrmissziók is lesznek, mind az értékek kutatása mentén. Nem kevesen vádolják a kereskedelmi televíziókat azzal, hogy szinte mindenre buzdítja a fiatalokat, az ifjúságot, csak olvasásra nem. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ezt a hiányt most pótolhatjuk, hiszen miénk a képernyő. Fiatalok, olvassatok! Szíveskedjenek vigyázni, az ajtók zárultak. A pillangó utca. Nyugodtan lélegzel, nyugodt vagy. Csak belső énedre koncentrálsz. Nem hallod a környezet zaját. Nincs többé külvilág, önmagad vagy. Testedbe beáramlik az energia, légzésed lelassul. Szemhéjad lecsukul. Nyugodt vagy. Már nem félsz az emberektől. Alszol. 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 Hosszok oldalani, ide fagyott a nyelven! Hát miért rakd? Hát nem merem! Innen tessék le, kifett vagyok az a fiamra, ide jöjjön, ide mögél! Mögél! Ide! És mit? Vannak egy tész! De ezt átfogom, ez itt van a zenemben egy tész! Jézusom, hát le ne bár! Én megszoktam néha nyelni ezt-azt! Ugyasztam, hol nyelven? Tehát itt nincs kész. Nincs kész, hogy tartok magam, de halló, várjon sem. Mit tetszik csináljuk? Lehagyni? Lehagyni tetszik? Nagyon szépen köszönöm. Hát ezem hideg. Hideg, bizony, egy pillanat már odafagyott, én csak gondoltam, hogy nem nyelven. Odafagyott a nyelven. Ő azt mondja, van egy... Ön a fagyat, itt a kült! Jééé! Fáj! Itt a kült! Késsel akkor... Én nem hallok az a fiamra! Fáj! Fáj! Hát akkor vágja le maga! Nem, nem, nem! Hát akkor... Tiszi fagyat! Élével próbál! Ön a fagyat! Igen. Igen. Tessék, nem, így el magad a nyelven! Ön tessék, úr? Jó, köszönöm! Köszönöm szépen azt, hogy ne tessék törítés nyalogatni. Megrántom! Megrántom annak hátra! Háromra! Egy! Három! Bálé, menj! De ne nyalja meg, mert baj lesz. Ne nyalja meg ezt a fémet, mert megint baj lesz. Tosszor nem nyalom meg! Lassan húzza be a nyelvét. Mondom, ne tessék maszkot
kevéses nyalogatni. Mikor történt a baleset? Hétfőn 11 órakor. Mire lettek figyelmesek? Mikor a mennyezet repedezett. Kihez tudtak segítségért fordulni? A pápai tanácson. A polgármesternél, a Jenőnél. Kihez tudtak segítségért fordulni? A polgár úrhoz. A Jenőhöz. Polgár úr Jenőhöz. Kihez fordultak segítségért? A polgár hivatalba. A polgár Jenő hivatalba. A hivatalba. A polgármester hivatalban voltunk, a Jenő úrhoz. A polgármesteri hivatalba a polgár Jenőhöz. Igen. Jó? A polgármester hivatalhoz a Jenőhöz. A polgár Jenő hivatalban a Jenő úrhoz. Itt a bocsánat, polgár Jenőhöz a polgármesteri hivatalba. Nem? Vagy csak a hivatalban. Inkább a hivatalban. Jó. A polgár Jenő hivatalban voltunk, hogy adjon nekünk tájékoztatást, hogy most mi lesz velünk, és a kis családom részére, mivel összedült a lakásunk, és nincs hova menjünk. Ő pedig kiszállt velem egy pár helyen, és biztosított nekem ideglenesen olyan lakást, amíg a milyenké fel fog majd épülni ott a Budai Nagy Antal utca 26 szám alatt. Most már folyamatban vannak a papírok, csak intézkedni kell, és akkor megkapjuk ezt a szosz politikát. És mi lehetett az oka, hogy összeomlott a ház? Ez kizárt dolog, mert nem tudom. És anyagilag úgy meg vagyunk viselve, hogy még lábozatot se tudtunk csinálni. Örülünk, hogyha kitartást tudunk. És a tanács is hozzájárul, hogy szoszpolitilag visszaújítsák nekünk a lakásunkat. Az egy könyvnél, és ez fontos dolog, amelyet lehet, hogy én mondok önöknek először, jobb a kettő. Pintácsi Vikit átvertük. Voltak éppen ebben túl sok meglepő tényező nincs is, hiszen ez egy átverős műsor. Itt még az is előfordulhat, hogy a műsorvezető belezavarja a fenyőfába az operatőrt. Gábor vagyok, semmi oka pánikra. Most az jön, hogy Pintácsi Viki nagyon igyekszik egy fellépésre. Eddig okés? Egy álminiszter is ott áll, mármint az autója. Értik? Viki előtt tehát a miniszteri autó mögötte a mi kollégánk nagyon beépített vicces emberünk, aki direkt elrontotta az ő autóját, hogy még véletlenül se tudjon elindulni. Viki így éppen késik elfele. A miniszter mindeközben utódokat készít az autóban. Álljon meg, legyen kedves, jó? Jó napot kívánok, egy pár percre föltartanánk itt egy picit, vagy ha megpróbálna kitolatni esetleg. Inkább megyek, mert ezt én nem várom végig. Jó, rendben. Várjon egy pillanat. Most meg mit csinálni? Jó, tessék egy kicsit nyugodtan maradni. Jó napot kívánok, ki tetszene tudni innen tolatni? Jó napot. Ki kéne menni innen? Ki tudna tolatni? Nem tudok. Már harmadszor csinálja a héten. Akkor hívja ki a szerelőt, jó? Legyen kedves. Ez sajnos lerobbant ez az autó, úgyhogy nem. Az lenne a kérésem, hogy tessék itt a kocsiba maradni, jó? A motort, ha esetleg leállítaná, ezt megköszönöm. Tényleg igyekszünk sietni, pár perc lenne csak mindössze. Köszönöm szépen. Nem kéne itt nagyon zörögni, mikor egy miniszteri autó áll ön előtt, hogyha egy mód van rá. Hát nem mindent mondhatok el, nem vagyok rá fölhatalmazva, jó? Kérem, maradjon itt nyugton, várjon, és nem lesz semmi gond. Honnan ennyire ismerős nekem, tessék már mondani? Valamilyen zenekarba tetszik játszani, ugye? Freshbe. Nem. Na? No. Nem, egyedül énekelek. Baby Sisters? Nem, szólista. Szólista. Aha. Az mit jelent? Hogy ahogy egyedül tetsz. Ja, hát mondja, hogy egyedül. Aha. Hova? Egy pár perc türelmét kérném, jó? Hova tetszik ennyire rohanni? Milyen fellépésre? Művelődéséhez. Ja, jó. Megvárja biztos a kedves közönsége. Ne tessék aggódni. Ne tessék kiszállni, itt maradjon benne az autóba. Jó, ez eléggé komoly ügy ahhoz, hogy itt ne tessék kiszállni, és maradjon nyugton. Jó, kezét megkérném, tegye fel a kormány, és nem atasson ott bent semmivel se. Pláne ne a telefonjával. Köszönöm szépen. Jó? Most kit tetszik hívni? Hát a szervezőt, hogy kések. Hát
Most mit csináljak? Szerinted pont most itt megállt előttem egy kocsi valami miniszter. Nem? Ne, uram, uram! Nem, ilyeneket nem mondunk, hogy miniszter, jó? A következő, elmondom, hogy mit tud mondani. Legyen kedves valami olyan sztorit kitalálni, amiben nincsen miniszter. Ön lehet, hogy tényleg el fog késni 15 percet, vagy maximum 20-at, de erre találjon ki valamit, jó? Jó, de akkor adja vissza a telefon. Majd amikor eltetszett mondani, hogy mit tetszik kitalálni, akkor majd visszaadom. Jó, azt mondom, hogy elfogyott a benzin, csak adja ide. Ez hülyeség, a benzin az nem fogy el senkinek, aki fellépésre megy, ez biztos, hogy így van. Hát velem elő szokott fordulni. Ezt nem hiszem el, találjunk ki ennél valami hihetőbbet. Nem ért haza a férjem a kocsival időben. Ez, de nem, ezt mindenki ezt szokta mondani. Valami még hihetőbbet. De egyébként most mire várunk? Most elmondom, hogy mit... Figyeljen ide rám. Tessék megnyugodni. Hát mondtam, hogy nem mondhatom el, jó? Következőről van szó. Találjuk ki azt, hogy ő reggel főzöcskézett otthon. Hát nem... Most nem hiszem el, hogy itt sztorikat ötlünk ki. Nem de mindegy magának, hogy mit mondani? Nem mindegy. Nem mindegy. Ez nemzetbiztonsági ügy, hogy lenne már mindegy. Mondjon egy egyszerűbben. Rámentem egy buckára, és... Jogosítványa ez nyilván. Ez fontos ügy lehet. Van ennek jogosítványa? Van, kétszerűen. No. Látja annak az autónak, mi van a tetején? Mi van rajta? Csak nem vagyok ki vele a víz. Na de mi van rajta? Villogó. És mit ír erről a kressz? Tudom, én már kijelent. Megkülönböztetett jelzést használó járművet nem előzünk meg, nem kerülünk ki, és a többi, és a többi, és a többi. Úgyhogy ehhez tartsa magát, ezért nem megy el mellette. De higgye el, így mi, itt tessék, ne hívjon föl senkit, hogyha meg ne parkoljon le, mert innen már nem fogja megtalálni az autót. Ide felállok erre a kis fog, és mi bajon lesz magának attól? Drága művésznő, tényleg nagyon szépen kérem, 10 percet az életében, nyugodjon már meg, jó? Hogy? Nézze, nem mondhatok el mindent, értse meg. Ők ott most bent tárgyalnak abba az autóba, egy fontos üzleti tárgyalás. Mi állunk itt, nekem már most, már színpadon kéne lennem. Nézze, elhiszi, hogy nekem sem kellemes itt kint állni ezen a hóbuckán, ebbe de a vékony talpú cipőbe. Tényleg, ha ide leállok, jó, kirohanok és a főúton föltedek egy taxit, már meg, és már én is csak vagyok, a munkámat végzem. Egyrészt ide nem tud beülni ugyanúgy a taxise, de majd én másrészt ezt az autót itt nem lehet ilyenkor mozgatni, amikor egy miniszteri autó áll ön előtt. Értse már meg, én azért vagyok itt, hogy őrizzem, védjem a világ legrendesebb főnökét. Valamit csináljunk azzal a mögöttünk, vagy ő segítsen nekem. Elnézést, tájfét nem tudnál kérni, a hölgyem kiszáradt a lánynak a szájra. Aha. Nincsen önnél esetleg szájfény, vagy valami szőlőzsír, vagy ilyesmi? Mi? Na jó, hagyjam. Nincs? Nincs. Nincs, sajnos nincs. Nálam meg nincsen ilyen. Jó? Tehát ez lenne a kérdésem. Tessék, hogy kicsit itt nyugodtan megmaradni. Hölgyem, az autót elmondani. Drága, ő nem tudja felfogni, hogy itt éppen mi történik. Hát, értse már meg. Elképzelésem van róla. Értse már meg. Ön innen nem szállhat ki. Adja vissza a telefonomat. Nem adom vissza, mert ön visszaél vele. Adja vissza a telefonomat. Mégis milyen törvény szabályozza azt, hogy maga elveheti a telefonomat? Azért, mert itt mit tudom én, ki micsoda, mit csinál. Jó, csak tombolja ki magát, ebből előbb-utóbb megnyugszik minden ember. Kiabáljon csak. Kifizeti a gázsimat? Kifizetek mindent, persze. A gázsiját is kifizeti. Hát, hihetetlen. Azt hiszi, minden művész kell, hogy ő szarta a világot. De egyszerűen nem is értem. Hihetetlen. Egyszerűen hihetetlen. Nem adom vissza. Nem adom vissza a telefonját, mert önt megkértem, hogy ne telefonáljon, és azért is telefonált. Hát hogy képzeli, hogy visszaadom? Igen, mert megoldást keresek, szerintem ez teljesen. Elmondtam a megoldást. 15 percet kell nyugton ülnie, és utána folytathatja. Nem telt még le. Még csak 12 telt le. Egyszerűen hihetetlen. Mindenféle ilyen kis szaros fellépés. Hát egyszer őrület. Értse már meg. Vannak emberek, akiknek dolgokat lehet. Ezt látja most. De én nem igazán készültem, nincs nálad gumi. Offszer? Igen, offszer. Valahol szokott lenni. Szerintem minden elmutat ide. Jó, de ezért tényleg meg kell, mert sem mennünk kell. Telefonál.
társas játék, ne haragudjon a televízióba. Hogy van, hogy rendben a telefonos minden. Segítséget akar itt kérdegetni. Maradjon már nyugton, hát nem igaz már. Maradjon már nyugton, jó? Egyetlen egy dolgot szeretnék még megkérni öntől, jó? Visszaadom most a telefonját. Igen. Nagy valószínűséggel el tud innen most már menni. Jó, így van. Egyetlen egy kell kérésem lenne. Ne tessék most elfelejteni, ott a sarkon van az a közért. Én az igazság, hogy nem mehetek el az autótól 10 méternyi távolságra. És az lenne a nagy kérésem, hogy oda, ha beugranak, és egy pesgőt még hozna nekünk ide a miniszter úrnak, akkor azt nagyon szépen megköszönném. Ezt komolyan nem hiszem. Annyian vannak maguk fizetett alkalmazottak, de nem mehetünk el. Értsen. Az adózó polgárok pénzén, oldják meg, jó? Oldják meg, szeretnék innen kimenni, jó? Most már jó. Szeretem. Rendben van. Az sem érdekel. Jó, rendben, köszönöm szépen a hozzáállását. A miniszter úrnak beszólok most. Az lenne a nagy probléma, hogy a hölgy nem akar elmenni pesgőt venni. Nem akar elmenni. Úgyhogy én azt javasolnám, hogy esetleg akkor adjunk hogy neki miért pesgőt. Hogy adjunk neki pesgőt, és ő fog ide jönni, vagy mi megyünk oda? Nem, mi megyünk oda, jó? Jó, akkor viszont a Gyafi adja elő hátra a parókát, mert ott van elő. Jó, Gyafi adja elő. A miniszter úr szólna önhöz egy pár szót. Kívánok! Szia, Viki! A bulik elmondanám a műsor címét. Azért a műsorét már, mint amely éppen most zajlik. Ez egy ilyen kereskedelmi tévés szokás, hogy néha bemondjuk mi a műsor címe, arra az esetre, ha valaki nem nagyon figyelne. Kész átverés. Remélem most megjegyezték. Laci vagyok, Budai Milliomos. Már 4 napja nem tudok hazamenni, mert az utcát, ahol lakom, fél méteres hó fedi. A természetvédelmi terület, ahová illegálisan építettem a házam, a hegy tetején van, lehet, hogy sosem jutok haza. A drága luxusautómban vagyok kénytelen aludni, nincs fedél a fejem felett, nincs egy váltásruhám. Kérem segítsen, hogy átvészeljem a telet. Támogassa a Szegény Gazdagok Alapítvány. Könyvekből sok mindent megtud az ember. De van egy-két vakfolt, szellemi vakfolt, amelyre nem világítanak rá az írott szavak sem. Ilyen vakfoltja a tudományoknak az érzelmek pontos lefestése. Ezért úgy gondoltuk, hogy mi sem tehetünk mást, mint hogy megpróbáljuk az érzelmeket, az igazi érzelmeket, például a szerelmet, akként lefesteni, ahogy azok vannak. Egyszerűen csak bemutatjuk őket. Szia! Én vagyok. Nem gyorsan, hogy idén. Mit hoztál? Csücs le ide egy kicsit, mert nagyon rövid leszek, csak ezt odaadnám egy először is, mert hogy... Hát ez csak úgy, ez egy ilyen csak úgy virág. De tündér vagy. De gyönyörű, köszönöm szépen. Én mondom őszintén, hogy egy furcsa helyzet, mert nem tudom, hogy mire gondolsz, vagy hogy. Itt vagyok. Megyek. Megy rögtön. Olyan zavar vagy, hogy annyira kellett azért bátorság, hogy összeszedjen. Na mindegy, hogy... Tehát, hogy sokat gondolkodtam, és tegnap úgy rájöttem, hogy én lehet, hogy nem szerelmes vagyok belé. De most te hozol engem zavarba, Frankon. Nem. Ne nézd rám így, mert nem. És tudod miért? Mert mindegy, gyönyörű, köszönöm szépen. Frankus lány, most köszönöm. De hát várjál, hogy nyekeritek egy tudom, akkor megint. És tehát most te el tudod képzelni, hogy egy olyan lány, mint te, meg egy olyan... Tehát nagyon őszintén engem tehát most érzem magam egy picit, tehát nem férfinak, csak hogy egy kicsit úgy szóval...
Te el tudod képzelni azt, hogy mi együtt? Vagy... Azért nem tudok erre mondani semmit, mert mondom, ilyen derültékből a villámcsapás, és teljesen le vagyok tágolózva, még ha nem is látszik rajta. Egész nap én is iszonyú ideges voltam, tehát én mindig is mondtam a srácoknak azt, hogy... Így mondtam is itt a srácoknak ugye vízből, hogy van ugye a dugni való lány, meg van a feleségnek való lány, és én hosszú ideig azt hittem, hogy te az előző vagy. Az első, és aztán kiderült, hogy nem, mi? És én nem kiderült, hanem csak, hogy én arra gondoltam, tehát, hogy rájöttem, hogy nem, benned sokkal több van annál, mint hogy csak ilyen dugás, vagy ilyesmi. Jó napot, Jákso úr! Jó napot kívánok! Eme érzelmi vihar bemutatását, mely Gomez és Nóci között dúl, hamarosan folytatjuk. Like to know where this place, Duna Plaza? A moment. Ezt a műsort mintegy feláldozzuk a kultúra oltárán. Ezért vannak nálam a könyvek is. Elástunk valakit a hóban. Ez csak egy ilyen átkötés volt. Illetve hát annak hiánya. Tehát elástunk valakit a hóban. Ez bárkivel előfordulhat. Volt egy ismerősöm, aki egyszer egy egész nászmenetet elásott. Emlékszem. De mi azért nem ástunk el egy nászmenetet, csak egy embert a hóban. Na, kérlek szépen. Hát akkor arról van az, hogy ez az én konténerem, ide jönnek majd az emberek egy teherautóval, és ide nem tudok bemenni. Ez kellene. De ezt? Milyen patak partján? Ez ki? Hát ide akarunk bemenni, jön az autó. Marha ide, kő? Cipő? Milyen cipő? Bakacs. Dobja ki. Lehet, hogy jó lesz még. Nem jön? A bakancs, mi a b***i? Milyen bakancs az? Mi a fene az? Mi ez? Ez nem is csak egy bakancs, ez úgy látszik, hogy egy magas szárú csizma. Vagy női, vagy férfi. Mi a b***i? Hát ha férfi, akkor mi az? Mi? Hát ez húha. Ez egyre hosszabb. Mit? Csak a csizma, ez már gatya is van hozzá. Jaj, ne! Rámegy, belemegy a bakancsomba a hó. Hú. Mi ez? Egy ember volt. Ember? De milyen ember? Szóval, hogy biztonsági van? Tessék! Ez biztonsági? De mi? Akkor lehet, hogy feladata van, nem? Vigyázzon! Húha! Hát ez rendesen kirajzolódott. Marha ügyesen csinálta, hát ez rendesen kirajzolódott. Szólj egy biztonságinak! Titesi? De miért? Mi van vele? Nem tudom, de hát... De mi van vele? Megölte?
megölte ezt az embert? Hát ön mondta először, hogy ember. Én nem láttam, én csak csizmát látom. Micsoda, szuszog? Ahogy szuszog, majd nézze meg, adja ide, megölte. Nem szuszog, hát megölte ezt az embert, adja ide. Majd én megnézem. Megnézem, hogy szuszog-e. E kurva ez nem mozdul. Nézze meg, szuszog. De, hogy szuszog, ezt az embert megölte. Hát, vagyis bocsánatot kérek, megöltük. Ezt az embert megöl, fogja meg a lapátot, és maradjon is ott. Nem szólunk senkinek, nem szólunk, tudod, mit csináljuk? Oda áthúzzuk. Hát ember, hát gyilkosok vagyunk. Hát megöltük ezt az embert. Hát ő mondta, nem szólunk semmiért, húzzuk át. Fogja meg, kotorja már ki jobban. Kotorja már ki, hát húzzuk át a kis erdőbe. De hogy húzzuk át? Hát miért nem húzzuk? Hát látja, hogy milyen. Akkor dobálja oda a havat az útra. Akkor könnyebb. De oda dobálja az útra. Dobálja már oda. Oda dobja a havat. Oda ki az útra. Oda dobja. Mit csinál? Nem érti. Szóljon nem már érti. Mi? De nem szólok senkinek, hát gyilkosok vagyunk. Nem vagyunk gyilkosok. Hát miért nem vagyunk? Hát az egy ember. De nem megtaláltunk, megöltünk. Húzzuk át. Meg. Akkor tudja, mit csinálunk? Vigyük haza önhöz. Hol lakik? Kertes házban. Kutyái vannak? Hova megy? Milyen biztonságinak? De miért? Hát itt ott egy biztonság. Ez is biztonsági. Miért nem biztonsági? De ne húzzuk már át oda a kis erdőbe. Egy pillanat az egész. Eltemetjük a hóba. Én nem nyúlok hozzá, csak kesztyűbe. Gyilkosok vagyunk. Ezt meg fogja, húzza föl ön. Húzzaná föl ezt a kesztyűt, hát rajta lesz az új lenyomata. Húzza föl! Ezzel a kezével, ön balkezest, azzal a kesztyűvel, ezt eldobjuk, és áthúzzuk. Nem húzzuk. Kesztyűvel, húzzuk már nem át, nem, akkor vigyük nem maga ön, hozza ön, megeszik a kutyák. Nem szólok őrnek, nem szólok őrnek, gyilkosok vagyunk. De gyilkosok vagyunk, hát én öltem meg a lapáttal, először ön, utána meg én. De nem, húzzuk már át, hát mi? Ember. Kifordult. Nagy lukat csinál. Maga jöjj! Kérjön már fő! Hát ez hol? Hova? Mit csinál velük? Hát halott volt. Most hova megy? Ugye mondtam, hogy vigyük át a kis erdőt. Mi? Hát biztos megy a temetőbe. Mondtam, hogy oda kell húzni. Hát arra akartam húzni. És most meg nézze meg. Megy magától. Hogy hívják? Mi a keresztneve? Hát nagyon megvetett ez a nagy cirkusz, engem ne hallott. Önertön az egymilliomodik WC használó, éljen, a nevét mondja a nevét. Brown Andrásné vagyok. Éljen Andrásné, az egymilliomodik. WC használó! Éljen! Egy apogja, nem iszom percben. Köszönjük, nem baj. Kívánok elnézést, hogy megszólítom. Megkérhetném, hogy a villanyoszobánk ne tessék támaszkodni, nehogy eldőljön, vagy elferdüljön. Meg hát nem is beszél arról, hogy esetleg hát az áram nehogy itt átjárja a testét. Jó? Minden jó. Viszontlátás. Azt akkor el tudod képzelni, hogy te meg én esetleg így együtt leszünk, vagy valami? De hát erre most így semmit nem tudok mondani, mert baromi nem ismerjük egymást. Mondom, azon túl, hogy mindig így elhülyítettük egymást, azon kívül soha nem beszéltünk semmit. Most már beszéltünk is. Igen, most.
hallgattalak. Mert hogy én arra gondoltam, hogy tényleg nekünk esetleg ki kéne próbálni, hát egyikünk sem lesz már fiatalabb. Igen. Most nem túl, de, csak kérlek. De zavaró vagyok, azért röhögök, és tudod, hogy milyen vagyok ráadásul. Csak legalább ne röhögjél ki, mert... Nem kiröhöglek, értsd már meg, nem kiröhöglek. A zavaromat leplezem ezzel. Most nagyon, nagyon... Fú. Gábor vagyok, tehát nincs miért aggódniuk. Tudják, tudnak. Gábor, nézzük mi jön. Nos, Pokrifság Móni és New Yorki rap menedzser barátja Hip és Hop rászette Majkát, aki viszont abszolút nevének el pedig Kár. Folytatódik Don Gomez és Donna Nócia szappan operája. Valakinek megint odafagyott a nyelve valamihez, ez két külön anyag, ne kombináljanak. Való világ lepellerántás, a csúnya csöpke ellopta Laxi Lajcsi trombitáját, Sziszinek pedig, mint azt már jeleztük volt, hirtelen leázott a tetkója. Egyéb dolgok is lesznek, amelyek mások, mint amelyekről most beszéltem. Itt a lét, a tét. Szevasztok, puszilok mindenkit, 22 óra 37 perc van, és már nem sokat kell várni arra, hogy megtudjuk, mi is zajlik mostanság a villába. 23 óra 20 perckor találkozunk, mondom gyorsan az elérhetőségeinket, szeretném, ha addig is telefonálnátok és RTK-znátok. Nekünk van RTK számunk, ami 0677777, és telefonáltok a 0677333-on, és a cseten is várom a hozzászólásokat, trefor.origo.hu, való világ szoba. Nagyon fontos... Megtörténik az első kiválasztás a villában. Ez egy történelmi pillanat, úgyhogy érdemes velünk tartani, mert meglátjuk, hogy kinek mekkora esélye van arra, hogy kiválasszák, ne válasszák ki, kit beszélnek ki, kit nem beszélnek ki. Úgyhogy már csak ezért is érdemes fennmaradni. Most bevegyünk a villába, de ne felejtsétek el, azután is érdemes itt maradni, mert most megnéztétek, hogy hogyan próbáltok engem megszivatni, Jáksóék. Szevasztok, 23 óra 20 perckor találkozunk, mindenkit várok. Meg van ilyen por, nagyon rossz íze van, aha. Igen, de egy felfújódás ellen ez nagyon jó. És nagyon rohadt szeride van. Hát egy gyorsan megiszol. Igen. Ott a homok. Egy kanálkaja. Könnyen most vagyok, tehát nekem egyértelmű. Nekem is, ez én is. Nem gáz, hozzászoktam már így az elmúlt x évben. Tehát ez genetikai, érted? Napán is fekélyes, tehát. Tőle rököltem a hajlamot. Ez akkor gáz, hogyha hajlamod van rá, plusz pszichopata vagy. Ez stresszmen. Akkor azt hazatesz. Az tuti biztos. Hatsz. Akkor jövő héten meg tepsibe visznek el. Gáb, ez nem az a stresszmen. Nem vagyok stresszes, igen. Én életemben, tehát elmúlt hét évben nem pihentem ennyit, mint most. Hát ez nekem tök izé, mint egy kirándulás. Tényleg az. Tehát... Börtön. Azt, hogy nekem ne kelljen dolgoznom, hogy Uram Krisztusom, hogy ilyen évek óta nem volt. Két éve nem voltam szabadság. Itt a lét, a tét.